Sziasztok, hogy vagytok ma ismét egy magyar videó. Úgy érzem, hogy mindig így kezdem a bevezetőimet. Biztos már unalmas számotokra, kell egy jó kis frappáns intro. Na mindegy, a lényeg az, hogy magyar videó, és ma bronzosításról, kontúrozásról, pirosításról, illetve highlightingról szeretnék veletek beszélni, illetve be is mutatom, hogy én ezt hogyan csinálom a mindennapokban, és megosztok veletek egy-két tippet. Remélem hasznos lesz majd a videó, köszönöm szépen, hogy megnézitek, kezdjünk is neki. Na szóval, kontúrozás, bronzosítás, pirosítás, illetve highlighting, azaz... hogy is van ez magyarul? Talán kihangsúlyozás, kiemelés, valami ilyesmi kell, hogy legyen. Ezekről szeretnék ma nektek beszélni. Két nagyon fontos dolog lenne, mielőtt még belekezdenénk. Az első az az, hogy nem leszek túlságosan aprólékos, tehát nem szeretném túl részletezni most a dolgokat, hanem csak nagy vonalakban szeretnék ezeken a dolgokon átmenni, ezeket veletek megbeszélni. Nem tudom, hogyha érdekel benneteket egy olyan videó, hogy Makeup Do's and Don'ts magyarul. Csináltam, ugye van egy ilyen videó már angolul, azt megnézhetitek, amikor a fele arcomra, az egyik felére ugye jól viszem fel a sminket, a másik felére pedig rosszul, vagy úgy, ahogy szerintem nem mutat a legjobban, és ott tényleg mindent részletezek. Tehát csináltok egy ilyen videót nektek, hogyha szeretnétek, de ma nem akarok túlságosan minden részletet megbeszélni, hogyha ez érthető. A másik nagyon fontos dolog az, hogy ezek mind csak a saját véleményeim, tapasztalataim, javaslataim. Nem szeretném, hogyha lekapnátok a fejemet utána, hogy ezt nem így kell, meg azt nem úgy kell, meg ez így mutat jól, meg az úgy mutat jól. Az a jó a sminkben, hogy mindenki tényleg kísérletezhet vele, felteszitek az egyik nap, nem pásztól lemossátok, másnap már másként ugye viszitek fel a sminket. Ez a legjobb benne, nem kell annyira komolyan, véresen komolyan venni ezt az egészet. Tényleg én csak jót szeretnék ezzel a videóval elmondani azt, ami szerintem jól mutat, megmutatni azt, ami szerintem jól mutat, és ezek úgymond tényleg szabályok, valamilyen szintű szabályok a sminkvilágban, tehát nem én találtam ki őket. Aztán, hogyha nem pászol valami, akkor nem úgy kell azt csinálni, tényleg ennyi az egész. Ennyit szeretem volna elmondani, kezdjünk is neki. Először is tisztázzuk ugye azt, hogy mi a kontúrozás, illetve a bronzosítás közötti különbség. Én általában bronzosítani szoktam, nagyon-nagyon ritkán kontúrozom az arcom. Tehát a bronzosítás az, amikor úgymond az egész, tehát egy nagy részére az arcotoknak viszitek fel a bronzosítót, és nem annyira precíz. Tehát nagy részére ez azt jelenti, hogy ide erre a részre, picit a homlokra, és körülbelül itt véget is ér az egész bronzosítás, legalábbis nálam. Tehát nem vagyok annyira precíz, nem annyira fix az a vonal, és nem annyira úgymond emeli ki a csontokat. Értitek, mit akarok mondani? A kontúrozás ezzel szemben tényleg nagyon precíz, és egy kifejezett vonal kerül a csontod alá ide, azért, hogy aztán ezt a csontot kihangsúlyozzuk. Remélem érthetően mondani akarok, tehát egy úgymond vékonyabb arcot szeretnénk ezzel magunknak csinálni, de úgy gondolom, hogy ez inkább egy különlegesebb alkalomra alkalmas, inkább egy különlegesebb alkalomra jó, nem hiszem, hogy a mindennapokban ugye ez szükséges, viszont a bronzosítás az azért kell, hogy tényleg hát egy kis szint vigyünk ugye az arcunkba, miután már lealapoztuk azt. Nagyon sokan kontúrozzák az orrukat is, nem csak itt ezt a kis részt, hanem az orrukat is, azért, hogy vékonyabbnak mutasson. Én ezt soha nem szoktam csinálni, bár lehet, hogy kéne, mindegy. Szóval az a lényeg, hogy ide két csíkot húzunk a kontúrozási színünkkel, igen, és ezáltal ugye két barna csíkot húzunk ide, ezáltal ugye vékonyabbnak fog tűnni majd az orrunk. Ez egy jó trükk tényleg, viszont úgy gondolom, hogy a mindennapokban inkább egy kis bronzosítás az, ami jól jön, tehát én ezt fogom nektek ma bemutatni. Lehet, hogy kontúrozunk majd ugye egy smink videó alkalmával, hogy azt is lássátok, hogy hogyan működik, vagy én hogyan csinálnám, hogyha érdekel persze, de ma bronzosítani fogunk, és ami még nagyon fontos tényleg, hogy amikor kontúrozunk, tehát amikor egy precíz vonalat húzunk ide, illetve, tehát ez a vonal ez nem olyan, hogy oda van húzva, aztán ennyi, nehogy ezt higgyétek, hanem azt szépen el kell aztán dolgozni, de sokkal precízebb, mint maga a bronzosítás, ez aztán a fontos tényleg itt. És ami még tehát szerintem különbség az, hogy kontúrozásnál mindenféleképp egy matt púdert használunk, vagy bronzosító púdert használunk, bronzosításnál már lehetnek benne apró pici csillámok. Csillámok, fény, inkább úgy mondom, hogy fény, a csillám az semmiképp nem jó, fény. És én ma ugye bronzosítani fogok, tehát ezt fogom használni a Milani-tól, ez most a legújabb kedvencem, Baked Bronzer Milani-tól, és mi a neve? 05 Soleil. Így néz ki. Látjátok, hogy van benne pici
aranyozott fény, ami tényleg nagyon jól mutat, és egy szép hatást fog aztán kelteni az arcon. Kontúrozásra pedig mondjuk ezt használnám, ha már itt tartunk, ezt is megmutatom. Bronzosításra is jó persze, de kontúrozásra kifejezetten mat kell, és ez pedig a Catrice Sun Glow Matte Bronzing Powder Deep Bronze 020. És láthatjátok, ez teljesen mat, tehát ez lenne jó mat kontúra. De akkor most bronzosítsunk egy kicsit. Ezt nem olyan rég vásároltam, és tényleg nagyon-nagyon szeretem. Én úgy gondolom, hogy ami nagyon fontos, és tényleg nagyon-nagyon fontos, az, hogy legyen mondjuk 2-3 jó ecsetetek. Úgy mondjuk szemsminkre, mint tényleg arcra, mert máskülönben nagyon, ugye, nem lesz szépen eldolgozva az a púder az arcotokon, és tényleg olyan foltos lesz, tudjátok milyen az, ami nagyon nem szép. Szóval ez tényleg fontos. Egy bronzosító púdert, mi az ecsetet ajánlok nektek, tényleg nagyon jó. És ez nem más, mint a Sigma Large Powder F30. Ezt szoktam használni bronzosításhoz. Mert ugye láthatjátok, ez nagy, egyébként púderre is nagyon alkalmas persze, de én ezzel szoktam bronzosítani. Illetve, hogyha kontúrozni szeretnék, egy precízebb ugye vonalat szeretnék húzni az arcomra, akkor mindenféleképp az ilyesmiket fogom használni, ami egy kicsit kisebb, de a kedvencem az mindenképp ez, ami láthatjátok picit ugye srék, és ezáltal tökéletesen illeszkedik erre a részre. Ez pedig nem más, mint az F40, a Sigmától Large Angled Contour. Egyébként van nekem egy kupon kódom a Sigmától, hogyha érdekel, az lent lesz majd az infoboxban, 10% kedvezményt kaptok vele. Na, ez most lényegtelen, térjünk rá a bronzosításra. Amit csinálni szoktam, az mindig annyi, hogy ugye csak így simán beleviszem a termékbe az ecsetemet, és vagy így kicsit egy ilyet is szoktam csinálni. És akkor csak simán körkörös mozdulatokkal aztán felviszem a terméket. És nagyon fontos, hogy egész ide, tehát egész majdnem a fületekig vigyétek fel a terméket, mert akkor nem lesz annyira feltűnő, hogy ott van. Tehát nem szabad megállnia mondjuk csak itt, mert akkor látszik, hogy ott már nincs semmi. És ennél lentebb semmiféleképp nem kell haladnotok, illetve ide fel sem kell már. Tehát tényleg csak erre a részre, a csont mellé kell felvinni ezt a bronzosító púdert. Ami még szerintem nagyon fontos, az az, hogy ne legyen túl sárgás, ugye az arcotokhoz képest ez a szín. Tehát láthatjátok, hogy van egy sárgás, narancssárgás beütése, de nem túlságosan. Tehát, hogyha fehérbőrűek vagytok, akkor mindenképp egy picit a szürke felé elmenő árnyalatot szeretnék én nektek javasolni, mert szerintem az jobban mutat, tehát természetesebb. Hogyha túl sárga, akkor az nagyon vagy narancssárga, általában azt szoktam még látni, akkor az nagyon feltűnő lesz, és el fog ütni aztán az arcotok színétől, az alapozó színétől, és az nem fog már jól mutatni. Tehát nagyon fontos az, hogy az árnyalatot is jól be kell lőni, 2-3 árnyalattal legyen sötétebb az alapozótoknál. Persze ez most ugye relatív, de érted, akarok mondani, ne legyen túl sötét hozzátok képest. Legyen feltűnő, de ne legyen túlságosan feltűnő, ez mindig nagyon fontos. Következő lépés pedig ugye a pirosítás lesz. Ez is egy nagyon fontos dolog szerintem a sminkben. Nagyon sokan azt gondolják, hogy a pirosító kerül ide erre a részre, és ez egy tévhit, nem, a pirosító nem kerül oda. A pirosító csak ezekre a kis almáskákra kell, hogy kerüljön minimális színben. Ez nagyon fontos. Sokszor látok tényleg olyat, hogy jó nagy adag pirosító ezen a két kis valamiért, aztán úgy nézünk ki, mint a bohócó. Az úgy nem lesz jó. Tényleg egy pici kis színt kell, hogy oda felvigyünk ahhoz, hogy aztán szépen üdén mutassunk, nem kell túl sok, nem kell túlzásba vinni, tényleg kevesebb, néha több, ilyen szempontból ez nagyon igaz. Amit én szoktam használni az, hát legalábbis amit most használok, az ez a kettő, nagyon szeretem őket, az egyik mat, a másikban van egy kis csillám vagy fény, azért hoztam el mindkettőt, hogy mutassak két példát.
Az egyik az a Kiko-tól van, ami nem más, mint a Tribal Soul Baked Blush Wild Mauve, elnézést, és így néz ki. Tehát van benne egy sötétebb árnyalat, van benne egy világosabb, illetve egy kis fény is, és a három kombinációja nagyon szép. Illetve amit még nagyon szeretek, az a Sigmától van, és mi is a neve? Nivea Aura Powder, ez pedig egy nagyon szép rózsaszínes árnyalat, és mat, nincsen benne sem fény, sem csillám. Szóval, ami nagyon fontos, hogy épp egy picit kell felvinni csak erre a részre, persze össze lehet dolgozni picit a bronzosítóval, hogy ne legyen két külön dolog az arcunkon, tehát legyen egy összhang, viszont semmiféleképp nem kell a pirosítót ide vinnünk. Semmiféleképp. Annyit lehet még tenni, hogy picit fentebb húzzuk ugye erre a részre, de annyi. Két esetet ajánlok erre. Az egyik az, vagy mind a kettő Sigma, az egyik az kifejezetten blush brush, tehát kifejezetten erre való, ez pedig az F92-es, így néz ki. És a másik, amit nagyon szeretek és mindig használok, az pedig a Dual Fiber F50. Ezt azért nagyon szeretem, láthatjátok, hogy ugye ez is picike kis kerek formájú, és pont illeszkedik a kis almácskáinkhoz, viszont azért nagyon szeretem, mert ez a Dual Fiber azt jelenti, hogy a fenti részen az ecset picit ilyen ritkásabb. Tehát nem tudom, hogyha látjátok, de ritkán vannak benne a kis szálak, vagy szárak. Mik ezek? Nem tudom. Na mindegy, értitek, és ezáltal ugye kevesebb terméket, vagy pont annyi terméket fog felvenni a termékből, pont annyi terméket fog felvenni, amennyi nekünk kell, és ezáltal nem lesz túl pigmentált, nem lesz túl sok, és nem kell vele nagyon vigyázni. Általában ilyenkor mosolyogni szoktam, mert jobban látszanak az almácskák, és könnyebb aztán felvinni a pirosítót. Tehát egy kis mosoly, nem tudom, olyan hülyén nézek ki, de mindegy, egy kis mosoly, és aztán csak úgy pici, finom mozdulatokkal, nem kell nagyon nyomni, pici, finom mozdulatokkal fel lehet ezt vinni. Most következik ugye a highlighting, vagy a kihangsúlyozás, kiemelés, legyen ez. És nekem ez a kedvencem, a Mary Lou Manizer, The Balm-tól. Egy kicsit törve a cucc, tehát igazából pici, apró részecskékre tört, képzeljétek. Na mindegy, attól függetlenül még nagyon jól tudom használni. És ugye miről van itt szó? Arról van szó, hogy most bejött ez a trend, már elég rég, és tényleg hasít. Arról van szó, hogy a csontunkat itt, illetve az orrunk hegyét, meg a szánk, az ajkunk tetejét kiemeljük, hogy kihangsúlyozzuk egy ilyen nagyon fényes púderrel, ami tényleg egy nagyon szép, nőies üdehatást fog kelteni, gyönyörű, tényleg nagyon szép, viszont vigyázni kell vele, mert hogyha túl sok, akkor szerintem már nem annyira természetes, sőt. Úgyhogy épp annyit kell belőle felvinni, amennyire szükségünk van, és én ehhez mindig ezt az ecsetet szoktam használni, ami Tapered Highlighter F35, tehát erre is való, a neve is megmondja, és hát nem tudom, hogyha látjátok, de épp, hogy egy picit beleérintem a ecsetemet. Bocsi, pont megállt a kamera, szóval a csontunk tetejére fogjuk ezt a kis púdert felvinni, egy kisebb C alakban, és aztán ezt eldolgozzuk. Nagyon fontos, ne legyen csak egy csíkot, tehát ezt szépen el kell dolgozni. Jó, és akkor picit ugye az orrunk hegyére, illetve a felső alkunk tetejére. Szóval ennyi lett volna mára, köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, és még egy pici kérés így most a végére. Szeretnék egy mini szavazást indítani, ez most valamilyen új YouTube feature, vagyis nem is annyira új, de én most csinálom először. Tehát a kérdés az lenne, hogy milyen új magyar videót szeretnétek látni tőlem, mi legyen a következő videóm végül is, és 3 lehetséges választ találtam ki. Az első az az, hogy amiről már beszéltünk a videó elején, tehát Makeup Do's and Don'ts videó magyarul. A második lehetséges válasz az legyen mondjuk tusvonal elkészítése step by step.
Szerintem erre nagyon sokan kíváncsiak egyébként, illetve a harmadik lehetséges válaszom az valamilyen személyesebb jellegű videó, mint például ugye kérdések és válaszok, vagy valamilyen hasonló, mondjuk 50 random tény rólam. Nem tudom, kíváncsi vagyok arra, hogy ti mit szeretnétek, hisz nekem az a legfontosabb, úgyhogy kérlek szépen szavazzatok. És szerintem ennyi lett volna mára, like, illetve feliratkozás, az nagyon fontos, köszönöm szépen előre is, és találkozunk legközelebb, legyen szép napotok. Sziasztok!